ne féljetek, mert ma születik a ti üdvösségtek, menjetek el még. Gyorsan a városba, ott találjátok Jézus a jászolba, elindulának, és elbíjutának, Szűz Máriának, jó estét mondának. Önök a Zeppelin rádiót hallgatják. Tisztelt hallgatóink, a Zeppelin rádió kellemes karácsonyi ünnepet kíván Önöknek. A keverőasztalnál Szíver István, a mikrofonnál Kovács László. Tekintettel arra, hogy a szenteste felé közeledünk, egy olyan műsort törekedtünk összeállítani, amely mindnyájunk elé közelebb varázsolja a karácsony titkát. Éves vagyok. Így nézhetett ki össze a Krisztus is ennyi idősen. Még nem volt szakálla, szőke volt, és lányok álmodtak vele éjjelenként. Karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, mi tiszta szívvel várunk. Az asztal körül üldögélünk örömmel, egymásra nézünk, együtt vagyunk, együtt érzünk, szent karácsony éjjel. Ismerős léptek kattan az ár, itt a fiú megjött már, fészkedre szállsz, mint a madár, szent karácsony éjjel. Karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, mi tiszta szívvel várunk. Az asztal körül üldögélünk örömmel, egymásra nézünk, együtt vagyunk, együtt érzünk, szent karácsony éjjel. Anyám, nyisd ki az ablakot, megjöttem, már itt vagyok, érzem az ünnepi illatot, szent karácsony éjjel. Karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, mi tiszta szívvel várunk. Az asztal körül üldögélünk örömmel, egymásra nézünk, együtt vagyunk, együtt érzünk, szent karácsony éjjel. Karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, mi tiszta szívvel várunk. Az asztal körül üldögélünk örömmel, egymásra nézünk, együtt vagyunk, együtt érzünk, szent karácsony éjjel. Apám örömmel bólogat,
Bátyám egy hordóbort hozott, szent karácsony éjjel. Karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, mi tiszta szívvel várunk. Az asztal körül gyűlölünk örömmel, egymásra nézünk, együtt vagyunk, együtt érzünk, s tiszta szívvel várunk. Karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, karácsony este, jöjj el már, mi tiszta szívvel várunk. Közeledik a karácsony, Jézus születésének, az örömnek, békességnek és a szeretetnek az ünnepe. Ha máskor nem is, de ilyenkor együtt a család. Az ünnepi asztal, a karácsonyfa szépsége, illata és a gyerekek kacaja betölti az otthont. Minden ember készül valamire, így az emlékek újraélednek. Gyermekek és felnőttek egyaránt ajándékot készítenek, és ajándékot kapnak. Az ajándék is egyik jelképe a karácsonynak. Jóleső érzés az ajándékozás öröme. Ki nem örül, amikor valamilyen kedves ajándékot kap? Milyen szívmelegítő érzés tudni azt, hogy valaki gondol ránk. Ennél nagyobb boldogság az ajándék átadása. Az ajándékok akkor eredményesek, ha hosszú előkészület után bennünket is átmelegít az a tűz, amelyet mások érdekében gyújtottunk. Ez a tűz a megemlékezés tüze, az égi fény földre költözésének jelképe. A karácsonyi gyertya mindig lángkapuja a valósághoz vezető útnak. Az útnak, amelyen egész éven át vándoroltunk, rohantunk, elfáradtunk. S talán karácsony napján mindenki megtalálja belső lelki békéjét, mert a láng megvilágítja az utakat, és földeríti a szívek szándékát. A gyermekek akkor is szeretik szüleiket, ha nem a megígért ajándékot kapják. Ne feledjük el, a mások érzelmi, szellemi építésére fordított időnk és türelmünk sokkal nagyobb adományok, mint bármilyen anyagi természetű ajándék. Gyermekeink irántunk érzett szeretete pedig önmagában ajándék. És ez a magasabb rendű adakozás fűzi a családi kapcsolatokat, megszilárdítja a barátságot, és igazi örömöt hoz nem csak az ajándékozottnak, hanem az ajándékozónak is. Aranyanak a halvány ablakok, küzd a sugár a hamvazó sötéttel. Fönn a tetőn sok vénkémény pöfékel, a hósík messze, sejmesen ragyog. Beszélget a kályhánál a család, a téli alkony nesztelen leszállott, mint áldozásra készülő leányok, csipkés ruhába állanak a fák. A hazatérő félve, csöndesen lép, retteg zavarni az út szűzi csendjét. Az ébredő lesz álmos, elhaló, s az onszén égből a halk éjszakában, táncolva, zengve és zenélve lágyan, fehér rózsákként hull alá a hó. Múlik a nap, lassan halad, olyan különleges ez a délután. Titkos zajok, jó illatok,
csendben szivárognak szobám ablakán. Néhány gyerek, 10 évesek, a folyosóról hallom az énekük. Tovább halad a srác csapat, kicsi Betlehemben, papír istenük. Éjfél előtt majd elindulunk, és a többiekkel együtt leszünk, és az esti csendben halkan száll hálaadó énekünk. A ház udvarán kint torna áll, és a hullóban felhullik a dal. Anyám kezén, tűzhely tüzén, lassan ünneplőbe öltözik a hal. Éjfél előtt majd elindulunk, és a többiekkel együtt leszünk, és az esti csendben halkan száll hálaadó énekünk. Este van már, és a szobán csillogó csillagok, csengők hangja száll. Két gyertya ég, s a messzeség minden emlékünkre rátalál. Minden emlékünkre rátalál. A mai nap nem olyan, mint más, a mai nap nem lesz senki hibás, a mai nap örömünnep vár ránk, és nem lesz vitatkozás. Reggel a kis hugom arcát lesem, megteszik velem. Eddig nem volt el egy reggel, eddig nem volt egy este, állandóan visszaszólt nekem. A mai nap nem olyan, mint más, a mai nap nem lesz senki hibás, a mai nap örömünnep vár ránk, és nem lesz vitatkozás. A mai nap nem olyan, mint más, a mai nap nem lesz senki hibás, a mai nap örömünnep vár ránk, és nem lesz vitatkozás. Izgatott nagyon a nagymama, rémülten túl sufliba, pedig én életettem, vagy talán mégis amoda. A mai nap nem olyan, mint más, a mai nap nem lesz senki hibás, a mai nap örömünnep vár ránk,
és nem lesz vitatkozás. A mai nap nem olyan, mint más, a mai nap nem lesz senki hibás. A mai nap örömünnep vár rám, és nem lesz vitatkozás. Én is úgy érzem, jobb ember vagyok, majdnem olyan jó, mint a nagyok. Fényes az arcom, tiszta a csizmám, így nézhetnek ki az angyalok. A mai nap nem olyan, mint más, a mai nap nem lesz senki hibás. A mai nap örömünnep vár rám, és nem lesz vitatkozás. A mai nap nem olyan, mint más, a mai nap nem lesz senki hibás. A mai nap örömünnep vár rám, és nem lesz vitatkozás. Augustus uralkodása alatt történt, hogy az uralkodó az egész birodalmat megadóztatta. Ez volt az első személyenkénti adózás. Ekkor Szíria helytartója Cirénius volt. Mindenkinek a szülővárosába kellett mennie, hogy ott vessék ki rá az adót. Ezért József a galileai Názáretból szülőhelyére, Betlehembe, Dávid városába igyekezett, mivel ő Dávid király nemzetségéből származott. Vele tartott terhes, fiatal jegyese is. Alig, hogy megérkeztek, Mária érezte, hogy itt az idő, és fiúgyermeknek adott életet. A kisdedet bepójázta, és egy jászolba tette, mert már nem kaptak máshol szállást. Így egy istállóban húzták meg magukat. A szomszédos legelőn a tűz körül ülő pásztorok őrizték a nyájukat. Látják ám, hogy az Úr angyala közele feléjük. Az Úr fényessége ragyogja be őt. Ettől inukba szállt a bátorságuk. Ekkor így szólt hozzájuk az Úr angyala. Ne féljetek tőlem, örömhírt hozok nektek és valamennyi embernek. Ma este megszületett a Mesiás, az Úr Jézus Krisztus Dávid király házából. Jelet mutatok nektek. A gyereket egy jászolban találjátok meg, bepójázva. És az angyal mellől mennyei szózat dicsérte az Urat. Úristen, dicsőség neked az égben és béke a földön. Imádjátok őt, emberek. Azután fölemelkedett az angyal, a pásztorok meg összesúgtak. Menjünk Betlehembe. Az Úr jelet adott nekünk. Nézzük meg a kisdedet. Nem tétováztak, oda siettek, és meglátták a boldog Mária és József mellett a pólyás kis Jézust. Mikor megpillantották a kisdedet, elmondták, hogyan tudták meg az érkezését. Az ott lévők ámulva hallgatták a pásztorok szavait. Mária mindent megjegyzett. Szíve gyorsan vert nagy izgalmában. A pásztorok pedig visszatértek a nyájukhoz. A látottak és hallottak hatására dicsérték az Urat. Tegnap harangoztak, holnap harangoznak, holnap után az angyalok gyémánt havat hoznak. Szeretném az Istent nagyosan dicsérni, de én még kisfiú vagyok, csak most kezdek élni. Isten dicséretre mégiscsak kiállok, de boldogok a pásztorok s a három király. Én is mennék, énekelni mennék, nagyok között kis Jézusért minden szépet tennék. Új csizmám a sárban 100-szor bepiszkolnám, csak az Úrnak szerelmem szépen igazolnám. Így dúdolgattam én gyermekhittel bátran,
1883 csúf karácsonyában. Tudjátok, hová készülünk, a gyermek megszületett, s már reánk a jászolnál. Itt mondjak, nem tudom, de érdekel, te mit szólnál? Azt mondom, jó napot, uram, hogy van atyád, én jó uram. De jó, hogy eljöttél azért, hogy boldogok vagyunk. Nőj nagyra szeres minket, gyönyörű kis Jézusunk. Én szólnék, szervusz kisbaba, mosolyog, drága kisbaba. Ettél-e már, nőttél-e már, hogy érzed itt magad? Ha mernéd, megcirógatnám a szöszke kis hajad. Én gyorsan megmosom kezem, orrom megtörlöm rendesen. Némán állnék, és a szívem szólna csak hozzá. Ő tudni fogja, érte mindenem föláldoznám. Tudjátok, hová készülünk, a gyermek megszületett, s vár reánk a jászolnál. Mit mondjak, nem tudom, de érdekel, te mit szólnál? Nől a dér, álom jár, hó kering az ág közt. Karácsonynak ünnepe lépeget a fák közt.
Élményekhez kötődik a várakozás, a bizakodás és remény, hogy évről évre szinte minden ugyanabban a pompában és csillogásban meg is létődik majd. S az a roppant, megingathatatlan hit, hogy megszületett a megváltó, és a csendes, karácsonyi éjben angyalok repdesnek és szeretetről énekelnek. A karácsonyt joggal mondhatjuk a legnagyobb és a legbensőségesebb egyházi, illetve családi ünnepnek. A karácsony a szeretet ünnepe. A karácsony az bizonyítja, hogy a szeretet fejlődik, mert él. Minél inkább növekszik, annál inkább ki akarja magát fejezni. A szeretetnek az az igénye, hogy mindig megújuljon. Szeretni annyit jelent, mint elfogadni a másikat olyannak, amilyen. Sőt, még többet is. Annyit is jelent, mint segíteni a másikat kibontakozásában, önmagának megvalósításában. Csodálatos érzés a szeretet, hisz átforrósítja az ember bensőjét. Honnan is támad az emberben az a hatalmas képesség arra, hogy szeressen. Talán a szeretet csírája az ember lelkében van elültetve. A csíra egyetlen törekvése pedig az, hogy kifejlődjön. Ezt a csírát mindnyájan felfedezzük magunkban előbb vagy utóbb. Karácsonykor ezt nem szabad elhallgatni, még akkor sem, ha lesznek ismétlések. De ha valami jó, miért kellene gondosan ügyelni, hogy vissza ne térjünk rá? A szeretet sohasem befejezett. Minél jobban szeretünk, annál inkább felfedezzük, hogy a szeretetnek nincsenek határai. Nem tud kibontakozni annélkül, hogy ne gazdagodna. A szeretet annyi, mint gazdagítani önmagunkat, hogy a másikat boldoggá tudjuk tenni. Ez annyit jelent, mint fokról fokra vállalni azokat az elszakadásokat, amelyek szükségesek ahhoz, hogy jobban szeressünk. Aki szeret, az ad. Ha mindenki egyformán szeretne a földön, egy új kultúra születne, az adás kultúrája. Való igaz, hogy az ember szívében a legmélyebb vágy az, hogy szeressen, és hogy szeressék. Mert a szeretet teljes értelmében létének értelme. A szeretet nem csak érzelem, hanem életelv is. Olyan, amely nem változik. Eszközeinek csodálatos hatalmuk van, mert isteni eredetűek. Az a tudat, hogy szeretünk valakit, értelmet ad életünknek. Csak a kegyes szeretet tud másokat megnyerni. A szeretet titokzatos köteléke köti össze az embereket és a dolgokat. Az irányítja a történelmet, határozza meg népek és egyének útját. Azt a világot kell nézni, amely bennünk van, és belekapaszkodni abba, ami értékes. A mozgás a világegyetem élete. Az ember is csak akkor boldog teljesen, ha lángra gyújtja és nem engedi kialudni életének mozgatóját, a szeretetet. A szeretet a legintelligensebb, leglényegesebb, leghelyesebb dolog, amit tehetünk, és bárhol is tehetnek másokért. Ez az érzelem az ember legbensőbb tulajdona, és ebben más ember csak akkor hatolhat be, ha hasonló világot rejt magában. Karácsony napján magunkba fogadjuk millió ember gondolatát, és az ünnep fénye még ott sem homályosul el, ahol megtartására nagyon kevés lehetőség adódik. Mert nem is a cukorka, az apró pénz, az ajándéka fontos, hanem az, hogy az adventi hetek szeretetben és békességben teljenek. Az, hogy melegítsen bennünket annyi, de annyi didergés után a jászol melege, mert a szeretet az, ami túlmutat rajtunk. Ezért ég minden karácsonykor a karácsonyfán meggyújtott kicsiny gyertya. Ezért kedves az otthon melege, és ezért kedvesek a karácsonyi ünnepek. Csengő szó, csengés bong az út, kis szánunkkal a csengős csikó nagy vidáman fut. Csengő szó, csengés bong az út, kis szánunkkal a csengős csikó nagy vidáman fut.
Szikrázik a hó, nevetésünk messze száll, és a kis Csikó a szánnal meg sem áll. Tág a lélek itt, akár a láthatár, és jó kedvünknek hangjait a szél is tudja már. Csengő szó, csengés bong az út, kis szánunkkal csengős Csikó nagy vidáman fut. Csengő szó, csengés bong az út, kis szánunkkal csengős Csikó nagy vidáman fut. Volt egy kis leány, nagyon megtetszett nekem, gondoltam, elhívom, hogy szánkozzon velem. Repült velünk a sors, de úgy rendeltetett, hogy jött egy csúfos hókopac, és jól leégetett. Csengő szó, csengés bong az út, kis szánunkkal csengős Csikó nagy vidáman fut. Csengő szó, csengés bong az út, kis szánunkkal csengős Csikó nagy vidáman fut. Ha mindent hót akar, és ha ifjú vagy komám, csak fogjál be hamar, hisz vár reánk a szám, és hívd a lányokat, aztán nyomást gyerünk, hadd hallgassák majd jó sokan jó kedvű énekünk. Csengő szó, csengés bong az út, kis szánunkkal a csengős Csikó nagy vidáman fut. Csengő szó, csengés bong az út, kis szánunkkal a csengős Csikó nagy vidáman fut. Csengő szó, csengés bong az út, kis szánunkkal a csengős Csikó nagy vidáman fut. Csengő szó, csengés bong az út, kis szánunkkal a csengős Csikó nagy vidáman fut. Nem pesti hónap, budai hónap, kisvárosi, falusi hónap, nem jazzzel, rádióval hangos, vásáros mai hónap, 100 év előtti régi módi Biedermeier hónap, gyermekéveink hónapja, a szülei ház hónapja, és a nagy téli szünidőjé. Az út, havas a tér, fehéren csillog a híd. Havas a zaj, havas a jég, anyám szava hazahív. Havas a sín, havas a füst, fehér az állomás. Havas az ég, a messziség, gyönyörű látomás. A ház előtt vár anyám, a ház előtt ott áll apám, ölelő karjunkhoz állnak. Öröm a könny, öröm a szó, öröm a bánat. Havas a völgy, havas a hegy, fehér az egész világ. Havas a föld, havas a táj, havasan néznek a fák. Havas a ló, havas a szám, fehér a falu
Öröm a könyv, öröm a szó, öröm a bánat. A ház előtt vár anyám, a ház előtt ott áll apám. Ölelő karjukba zárnak. Öröm a könyv, öröm a szó, öröm a bánat. Öröm a könyv, öröm a szó, öröm a bánat. Közép-Európában a legismertebb karácsonyi szokás a gyertyákkal, almával és sok mással feldíszített fenyőfa. Illata betölti a családi otthonokat, fénye bevilágítja a tél korai sötétjét. A templomok is fenyődíszt öltenek. Annyira hozzátartozik karácsony ünnepléséhez, hogy legalább egy fenyőágat helyez vázába az is, aki nem vásárolhat egy egész fát. Pedig nem túl régi szokás a karácsonyfa állítás, és nem is általános a világban. Érthető, hisz déli tájakon igen nehéz és drága volna a fenyőfák tömeges beszerzése. Ezért például Olaszországban karácsonyfát nem, csak jászlat, Betlehemet helyeznek otthonaikba a katolikus családok. Mit is jelent a karácsonyfa? Az örökzöld fenyőfa, a gyertyák és az almák, vagy az azokat helyettesítő piros és más gömbök sokféle módon értelmezhetőek. A zöld szín a remény jele. Nem csak a tél után bekövetkező új tavasz reményét fejezi ki, hanem még inkább a Krisztus által hozott új életet. Az almák és a gömbök a bűnbeesés bibliai történetét idézik. Az édenkert fáját jelképezik, melyről az ősszüleink ettek. Jézus születése azonban az első fontos lépés a bűntől való szabadulás felé. Ezért égnek a gyertyák. A karácsonyfa alá pedig jászolt Betlehemet állítanak. Közép-Európában a 18. században kezdett a karácsonyfa állítás meghonosodni. Először jómódú német evangélikus keresztény családok körében. Ők nem ismerték a betleheme állítás szokását. Katolikus országokban azonban csak a 19. század vége felé vált egyre népszerűbbé. Manapság fenyőfák milliói kelnek útra, hogy a karácsony fényét, melegét, illatát vigyék el minden rendű és rangú család otthonába.
lép a fenyő télen-nyáron, sose lepi dermedt tálon, míg az ágán jégszikrázik, üde zöldje csak pompázik. Nagy karácsony immár eljött, érkezik az új esztendő, míg a mező dermet fázik, a zöld fenyves csak pompázik. A domb oldalán egy kis fenyőfa állt, ott nevelkedett, ahol senki se járt. Dús tűlevél nőtt karcsú ágain, s néha elcsodálkozott az álmain. Egy napon, ha itt van már a tél, eljönnek érte, s ő útra kél. Egy kisgyerek álmélkodva néz fel rá, beszívva mélyen csodás illatát. Évről évre újabb ágacskát nevel, és egyre mélyebb zöld színt remekelt. Az ég felé nyújtotta karjait, és az élet követte álmait. Mert egy napon megérkezett a tél, eljöttek érte, s ő útra kél. S egy kisgyerek elbámulva nézett fel rá, beszívva mélyen csodás illatát. Egy fényes házban a talpára állt, ágai hordtak sok csillogó csodát. Pár héttel később elszállott a fény, s félredobva újra álmodott szegény. Egy szép napon, ha újra itt a tél, eljönnek ismét, s ő útra kél. S egy kisgyerek álmélkodva néz fel rá, beszívva mélyen csodás illatát. Egy szép napon, ha újra itt a tél, eljönnek ismét, s ő útra kél. Egy kisgyerek álmélkodva néz fel rá, beszívva mélyen csodás illatát. A karácsony a szeretet ünnepe. Nálunk karácsonyfával és a család számára készített ajándékokkal ünnepelünk. Egyes országokban azonban teljesen más hagyományok kötődnek ehhez a csodás ünnephez. Mexikóban például december 25-én a családtagok együtt fogyasztják el a Jézus kalácsot. Ez tulajdonképpen egy kerek formába sütött, savanykás, gyümölccsel töltött kenyér, amibe egy kerámia Jézust is belesütnek. Akihez a figura kerül, annak szerencsés lesz az új éve. Görögországban éneklő gyermekek járnak házról házra, hogy elűzzék a rossz szellemeket. Aki elsőnek lép a házba, az az ott lakóktól édességet és pénzt kap. A felnőttek karácsonyi tűz gyújtásával űzik el a gonoszt. Az est csúcspontja, amikor az előző évben talált fahasábot dobják a tűzre, hogy a kis Jézus megmelegedhessen. Szerencsésnek mondhatja magát az, aki ezt a fadarabot a tűzre teheti. Ugyanis a hagyomány szerint az új évben minden kívánsága beteljesül majd. Indiában a családfő december 24-én egy citromot kap ajándékba, a tisztelet szimbólumát. Ez hoz majd szerencsét és boldogságot a számára. Szent István napon, azaz karácsony másnapján az ír gyerekek régebben elindultak, hogy megöljék az ökörszem nevű madarat. Az állat tetemét aztán körbevitték a faluban. Természetesen ma már zsákmány nélkül fantáziadús jelmezekben járnak házról házra, és édességeket gyűjtenek. Csillagot a kis Jézusnak a Fülöp-szigeteken élők már júliusban elkezdik az ünnepi előkészületeket, mivel a férfiak és a fiatalok ilyenkor találhatnak igazán szép bambuszdarabokat.
Októberben ezekből készül egy nagy csillag, amit az asszonyok tovább díszítenek. Decemberben mindenki a saját házára tűz ki hasonlót. Olaszországban, Jászolatóban. Egy fehér kőből kivésett kagylótálban fekszik a kis Jézus a víz alatt. Ennek a fantasztikus betlehemi játéknak a helyszíne a Lago Maggiore nevű tó. 1979 óta tekinthető meg itt december 24-e és január 6-a között a víz alatti jászol, amelyet ilyenkor búvárok világítanak meg. A hagyomány szerint, ha valaki egy pénzérmét dob a kagylóba, a következő évben szerencsés lesz, és a kívánságai mind valóra válnak. Finnországban tejberizsa menü. Északi rokonainknál már december 23-án elkezdődik a karácsony, hiszen aznap készítik elő a másnapi ételeket, és varázsolnak mindenhova rendet, tisztaságot. A következő reggelen aztán a család körbeüli az asztalt, és hagyományosan fahéjas tejberist fogyasztanak, amelybe egy szem mandulát is elrejtenek. Aki megtalálja, az szerencsés lesz a következő évben. A szenteste egyik legszebb pillanata, amikor mindannyian kimennek a temetőbe, és gyertyákat helyeznek el a szeretteik sírján. A karácsonyi vacsora után az asztalt éjszakára nem szedik le, hogy a karácsonyi manók és a tündérek is jól lakhassanak. Bár az is elképzelhető, hogy telihassal nincs kedvük rendet rakni, ezért inkább alszanak egy jót. Svédországban Lúcia mennyasszony. A 16. századig úgy tartották, hogy december 13-án van a leghosszabb éjszaka. Az ezt követő reggeltől kezdődik a fény ideje, amit Lúciának hívtak. A svédek mind a mai napig megjelenítik őt. Reggel az ágyuk előtt álló Lúcia köszönti a családtagokat, mint mennyasszony fehér ruhában. Alakját hagyományosan a legidősebb lány kelti életre. Ő ébreszti fel a családot, és ad mindenkinek süteményt. Ezzel veszi kezdetét a karácsonyi időszak, azaz jöhet az ünnepi készülődés. Romániában a szabad ég alatt. Úgy tűnik, Románia északi részén megállt az élet valahol a tegnap és a ma között. A Salista de Sus nevű faluban december 24-én a férfiak, de csak is ők, a mai napig is összegyűlnek egy ünnepi lakomára a szabad ég alatt, hogy megemlékezzenek a halottakról. Minél több embert hívnak meg, annál nagyobb a család és a halottak tekintélye. Etiópiában ünnepi sejemernyővel. Etiópiában a gyerekeknek kicsit tovább kell az ajándékaikra várniuk, mivel itt január 7-én tartják a karácsony. Az ünnep reggelén a menet elindul a templomba, majd a hívők egy bárányt áldoznak fel,
hogy a családjukat ne érje szerencsétlenség. A nagyvárosokban a papok végigvonulnak az utcákon, miközben kísérőik sejemernyőt tartanak a fejük fölé, hogy a tűző napfényben könnyebben tudjanak felolvasni a Bibliából. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Azt mondjuk, a karácsony a szeretet ünnepe, de vajon értjük-e egyáltalán, mit jelent ez a szó? Megértem azokat, akik félnek az ünnepektől, a szívélyességtől, a képmutatástól. Hiszen mit szóljanak azok, akiknek a gyerekkorában soha nem volt egyetlen békés karácsony sem? Inkább azon reszkedtek, mikor tör ki a veszekedés. Az sem lehetett könnyű, amikor a szülők már jó előre megvették a szerény ajándékokat, és karácsonyfára már nem futotta. Vagy egyszerűen nem volt divat ünnepelni. Az ember tanulékony, könnyen megtanulja azt, amit otthon látott, s ha a szülők nem szerették a karácsonyt, nem törődtek a meghitt hangulat megteremtésével, akkor most mitől is költözhetne ünnep a szívükbe? Úgy gondolom, a karácsony minden tartozéka, a fától, a színes égőkön át a gyertyákig semmit sem ér, ha a szívünkben nincs ott az áhítat, ha nem éljük át, hogy minden ember lélektestvérünk, hogy mindannyiunk otthona, a fény. A csoda nem az ajándékokban van, hanem a ragyogó szempárokban, mosolygós gyermekarcokban, a víg kacajban és a melegölelésben. Az utóbbi években, évtizedekben egyre inkább a rohanás jellemzi a karácsonyt, az ünnepi készülődést.
Félő, hogy lassan épp az tűnik el, ami a karácsony legmélyebb élménye. Ha szívünkben nincs jelen a csoda, és a szeretet kifejeződése puszta ajándékozásra silányul, akkor elvész az a varázslat, amitől karácsony a karácsony. Mi történne, ha most az idei karácsonyon az ünnepi készülődés utolsó símításai közepette lassan szívünkbe költözne a béke? Hangulatunk ünnepélyessé válna, szívünk kitárulkozna, képzeletben magunkhoz ölelnénk mindenkit, és átélnénk a szenteste legmisztikusabb üzenetét, ami nem más, mint a végtelen szeretet. Gyerekkorunkban még nyitottak voltunk erre. Csak rajtunk múlik, hogy visszaemlékezzünk arra kicsi önmagunkra, arra a tiszta szívű, csillogó, szempárú, angyalváró kisgyerekre, akik valaha voltunk. Hosszú téli éjszakán, így történt hajdanán. Az ének zengett szüntelen, s egy angyal megjelent. Réges-rég egy éjjelen, egy csillagfény lett fenn. Az ének zengett szüntelen, s egy angyal megjelent. Ünnepelt Betlehem, kis Jézus született, s a régi bölcsek jóslata immár beteljesedett. Hosszú téli éjszakán, így történt hajdanán. Megszületett a kisfiú, kit a világ nagyon várt, s fényes csillag vezette hozzá a három királyt. Ünnepelt Betlehem, kis Jézus született, s a régi bölcsek jóslata immár beteljesedett. Hosszú téli éjszakán, így történt hajdanán. Pásztorok állnak a jászol körül, és a legkisebb fiúnak mindenki együtt ül. Boldogan nézi a három királyt, Mária és József fiát. Réges-rég egy éjjelen, egy csillagfény lett fenn. Az ének zengett szüntelen, s egy angyal megjelent. Ünnepelt Betlehem, kis Jézus született, s a régi bölcsek jóslata immár beteljesedett. Hosszú téli éjszakán, így történt hajdanán. Pásztorok állnak a jászol körül, és a legkisebb fiúnak mindenki együtt örül. Boldogan nézi a három királyt, Mária és József fiát. Szentestén ülünk a fa körül, és ünneplünk, mindenki velünk körül, gyertyaláng lobogva világítja be a mi kis szobánk. Szentestén ülünk a fa körül és ünneplünk, mindenki velünk körül, gyertyaláng lobogva világítja be a mi kis szobánk. Békesség, világon mindenütt most boldogság, Nyugalom, szívünket járja át, hogy várom már. Mosolyt az arcokon itt karácsony éjszakán. Hogy bántuk megszületett
mi kis szobánk. Megváltó megszületett békesség, a világon mindenütt most boldogság. Mindenki várja, járják, hogy várom. Azokhoz is szólni szeretnék, akik egyedül élnek, és ezt az ünnepet is egyedül töltik. Senki nem nyit rájuk, senki nem szól hozzájuk, sőt holnap vagy holnap után sem várhatnak senkit. Mi vezetett idáig, én nem tudhatom, de biztosan állíthatom, hogy senki sincs egyedül. Vajon hányan ünnepelnek most a világon? Még ha le is számítjuk az olyan vallású embereket, akiknek kultúrájában a karácsony nem számít ünnepnek, akkor is sok millióan. Gondolatban tágítsuk ki szívünket, töltsön el minket az együttérzés és a szeretet. Sugározzuk ezt kifelé, a világ felé, minden embertársunk felé. Azután táguljon tovább a tudatunk az univerzum felé, és éljük át, hogy minden energiából áll, mi magunk is azok vagyunk, és a szeretet tartja össze az egészet. Mindenki, aki egyedül tölti a karácsonyt, képzelje el, hogy ott van vele az, akit a legjobban szeret, vagy akit valaha a legjobban szeretett. Vagy ha nincs ilyen, akkor képzelje el, hogy ott áll mellette, fényruhájában a szeretet. Átöleli őt, s ha kigördül volna néhány könycsepp, azt letörli az arcáról. Ez most nem a fantázia játéka, hanem az a valóság, amit megengedhetünk magunknak. Lehet, hogy percek telnek el, lehet, hogy órák, de mindez most nem számít, csak érezzük a jelenlétét, és azt, hogy már nem vagyunk egyedül. Az ember legbensőbb életereje a szeretetből származik. Azt mindenki tudhatja, ha felette gondolkozik, mivel jelenlétekor az ember felmelegszik, távollétekor pedig elhidegül, teljes elvonásakor pedig meghal. Tudnunk kell azonban, hogy mindenkinek olyan az élete, amilyen a szeretete. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, s bocsásd meg a vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden
mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg a vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Azt hiszem, a karácsony azért nem veszít varázsából, mert isteni. Ugyanakkor mélységesen emberi titkot rejt. A megtestesülés által Isten magára vette az emberi természetet, és ezzel beavatta az embert az istenség és az emberség szédítő titkaiba. A karácsony a család melege, az anyaság tündöklő szépsége, az atyában lüktető élet folytonos újjászületése. Most pedig, kedves hallgatóink, engedjék meg, hogy 3 saját költeményemmel kívánjak önöknek kellemes, szeretetben teli karácsonyi ünnepeket. Az elsőt az Anonymous együttes és Tóth Diana fogja előadni, Karácsony van, majd Farkasnémet Valéria fogja elmondani a Karácsonyra várva című versem, és végül a Szivárvány a Boldog Karácsony című költeményemet fogja előadni. Csengő szól, elindul a szám. Tiszta gyermeki hittel a fényre vársz. Ez az ünnep szent, hát boldog vagy talán. Karácsony van, most újra eljöttem hozzád. Karácsony van, ma éjjel a szeretet formál. Karácsony van, érezd az ünnep illatát. A jászolban családom rád talál. Fénylik a fenyőfa ágán, ajándék, mely a családomra vár. Ó, a mosoly is szívünkhöz visszaszáll. Tudom, megszületett a kisgyermek már. Égi a fény, és megérti hát. Millió ember gondolatát. Ó, már vártunk nagyon egy éven át. A megbocsájtás tündöklő csillagát.
újra eljöttem hozzád. Karácsony van, ma éjjel a szeretet formál. Karácsony van, érezd az ünnep illatát. A jászolban családom rád talál. Karácsony van, most újra eljöttem hozzád. Karácsony van, ma éjjel a szeretet formál. Karácsony van, karácsony van. Karácsonyra várva. A karácsony ünnepe fényében élek. 365 nap kell, hogy odaérjek. Hosszú utakon megyek, míg hazaérek. Néha elcsüggedek, és néha félek. Néha homályban, és néha ködben kell mennem. Egy cél azért mindig elvezet engem. Ó, mi sokszor megállna lábam, ha nem járhatnék-e szenteste lobogó gyertyafény nyomában. Emberi életünk is gyertyához hasonló, e szép ünnep felé hajló. E földön nincs szebb cél annál, mint így élni, szeretet oltárán egymásért elégni. Emlékszem, rég volt, gyermeki álmok ösvényein feléd indultak lépéseim. Szeretett lángok róla lobogtak, fenyőn a gyertyák róla ragyogtak, róla zenélt az esti harang, és hívott minden bolyongót, minden árvát és úttalant. Holdfényes hajnal ragyogva viratt. Szívem a szegény, egyszerű jászol örült, mert volt kit boldogan bezárnia. Ébred a hajnal a harmatos, s áldott az üde reggeli óra. Magamba szívom a szép ünnep illatát, mint napsugár úgy hat át, s látom a karácsony gyermekét. Így kedvessé, így fehéré, így szépé változni volna jó. boldog karácsony, a családban fény, jászolban ébred a boldog szívén. Most itt van karácsony, a szeretet hír, hogy térjen jó útra az emberi